Pseudo-Psallos, a démonok tulajdonságairól, 5.-11. század, előszó. Az itt következő szöveg görög eredetie Bizáncból származik. Sokáig a neves polihisztor politikust Mikhail Pselloszt 1017-1078 tartották szerzőjének, ám ez különféle okokból nem lehetséges. Bizonyos utalásokból ráadásul arra következtethetünk, hogy a mű, vagy annak legalábbis egy része, még az 5. században keletkezett. Más része viszont 11. századi toldás. Manapság az ismeretlen auktort a korábbi tévedés miatt Pseudo-Psellosnak, azaz Ál-Psellosnak nevezik. A szöveg az utóbbi 400 évben több, középkori görög változatban is előkerült, sőt franciául is hozzáférhető. Az alább olvasható fordítás azonban nem a görög eredetiből, hanem annak Marsilio Ficino által 1470 körül készített latin transzlációjából, valójában átdolgozásából készült. Ficino, a reneszánsz egyik szellemi atya, számos Konstantinápoly eleste idején Itáliába került görög szöveget ültetett át latinra. E szövegek egytől egyig meghatározóknak bizonyultak a nyugati tudománytörténet szempontjából. A démonokról szóló traktátus szintén az európai démonológia alapművévé, forrásmunkájává vált, szépirodalmi hatását pedig önálló tanulmányban méltathatnánk csupán. Ficino átdolgozása történeti értékén túl szórakoztató olvasmány is egyben. Remélem, örömét leli benne a tisztelt olvasó. Milyenek a démonok? A fordítás a következő szöveg alapján készült. M. Ficino, Iamblicus de Mysteris Egyptorum, Caldeorum et Assyrorum. Venetis Aldus Manutius 1516, 50-53. Bevezető. A démonok, a mi tiszteletre méltó egyház atyáink szerint sem testetlen, hanem testi természetűek, és kapcsolatban állnak a testek világával. Sőt, akadnak, akik állítják, hogy bizonyos démonok egyenest saját testükben jelentek meg előttük. Amint Nagy Szent Vazul, a titkos misztériumok keresztény szakértője is írja, nem csupán a démonoknak, hanem a valódi angyaloknak is van testük, amely valami könnyed, légnemű és tiszta szellemhez hasonlít. Erre Dávidot hozza tanúul, aki azt mondja: aki a szeleket követteddé, angyalaiddá teszed, és a haragos villámot szolgáddá. Mindez azonban szükségszerű is, hiszen ezeknek az Isten által küldött szolgáló lelkeknek, ahogy Szent Pál is nevezi őket, szükségképpen van testük, amely által mozognak, illetve megállnak és megjelennek előttünk, mert szolgálataikat csupán testekként láthatják el. Avval kapcsolatban pedig, hogy a Szentírás olykor testetleneknek nevezi őket, az a válaszom, hogy mi is és mások is csak a vaskosabb testű embereket szoktuk testeseknek nevezni, azokat az áttetszőbb testű lényeket viszont, akik alig láthatóak vagy foghatók meg, gyakran testetleneknek hívjuk. Az angyalok és a démonok teste azonban korán sem egyforma. A sugárzó angyali test képe ugyanis szemtől szemben el nem viselhető, valósággal belekáprázunk látványába. A démoni testet viszont, már ha valaha is létezett ilyen, tudomásom szerint még senki nem írta le. Mégis léteznie kellett valamikor ilyesféle testnek, hiszen Ézsaiás a bukott angyalt fényhozónak, Lucifernek nevezi. Pedig a démontest egyébként sötét és homályos. Ha ugyanis kölcsönfény nélkül jelenik meg szemünk előtt, alig ha vesszük észre, hiszen akár az angyalok teste teljesen anyagtalan. Ez az oka annak is, hogy minden szilárd testen át képes hatolni és jutni, még a napsugárnál is kevésbé akadályozható útjában. Az áttetsző, átlátszó testeken áttűző
illetve a beléjük hatoló napsugár fénye ugyanis földi akadályokban és sötét testekben gyakran úgy törik meg, mintha csak közös tőről fakadna a rosszal. Az angyali testnek azonban a hasonló dolgok közül semmi sem állhatja az útjába. Mivel semmi semmiképpen nem lehet ellentétes vele, hiszen a földi dolgok közül semmivel sem sorolható egy osztályba, és semmivel nincs közös természete. A démoni testet, noha a finomsága következtében láthatatlan, bizonyos mértékig mégis érhetik anyagi hatások. Különösen, ami a föld alatti helyekre alászállott démonok testét illeti. Ezek a démonok ugyanis annyira tömörekké válnak, hogy akár meg is érinthetők. Ütésre fájdalmat éreznek, sőt, ha a tűz közelbe kerülnek, meg is perzselődhetnek. Mégpedig olyannyira, hogy néhányuk után olykor még némi hamu is marad. A történelemből efféle eseményre példa is hozható. Az itáliai Tuscus nép földjén esett meg hasonló. Meg hát én sem valami költői mesének szánom csupán azt, amit mondok, és nem csodatűneményekkel hozakodom elő, mint a krétaiak vagy a fönéciaiak, hanem magának a megváltónak a szavai győztek meg igazamról, amelyek szerint a démonok gyötrődnek a tűzben. Márpedig erre csak akkor képesek, ha van testük. Test híján ugyan hogy szenvedhetnének, hisz lehetetlenség még elképzelni is, miképpen érthetné testi hatás azt, ami testetlen. A démonok 6 fajtája hogyan alakulnak át, hogyan férkőznek belénk, és hogyan mozgatnak bennünket. Én ugyan már sok mindent hallottam a démonokról, olyanoktól, akik arra adták a fejüket, hogy megidézzék őket, de igaz, ami igaz, soha démont magam előtt nem láttam. Sőt, bevallom, nem is szívesen látnék. Ismertem viszont egy Markos nevű embert, aki a Görögországgal határos Kersonészoszon élte magányos életét. Ez a Markos Mezopotámiából származott, és akár honfitársai, ő is részt vett a démonkultuszban, sőt, démonokat is idézgetett. Később azonban hazugnak és hamisnak találta a démonhitet, megundorodott tőle és elutasította. Utoljára pedig megbánást tanúsított, elfogadta igaz tanainkat, és hozzánk csatlakozott. Ez az ember megtérésétől fogva sok csodálatos és démoni dolgot fedett föl előttünk. Mikor aztán egyszer megkérdeztem, hogy a démonok képesek-e a szenvedélyre, azt felelte, nagyon is. Mégpedig olyannyira, hogy némelyik démon magvat is kibocsát magából, és apró állatokat nemz. Erre én azt mondtam. Hihetetlen, hogy a démonoknak magvuk és nemi szervük lehetne. Pedig nekik is van nemi szervük, mondja erre ő, csak épp másfajta, mint a miénk. Sőt, némi mag is távozik belőlük, majd hozzátette. Higgy nekem. Én ekkor így szóltam. Arra is kíváncsi vagyok, mihez kezdenek ezek a démonok, ha úgy akarnak táplálkozni, mint mi? Markos meg erre azt feleli. Akad köztük, amelyik belélegzéssel táplálkozik, ahogy az artériákban és az erekben áramlik a szellem. Mások viszont nedveket szívnak, csak nem a szájukkal, ahogy mi, hanem úgy, ahogy a szivacs vagy a kagyló szokta. A külső nedvet szivattyúzzák magukba. Azután azt, ami a nedvben szilárdabb, kiválasztják. Mindezt azonban nem mindegyik démon csinálja így, hanem csak az anyagibb fajtájú, vagyis az a démon nemzetség, amelyik a fényt kerüli, valamint a vízi és a föld alatti démonfajta. Itt azonban föltettem a kérdést. Lám csak, Markos, hát sokféle démon létezik? Bizony, hogy sok, feleli, és mind alakjukra, mind pedig testükre nézve különbözők. Annyira, hogy a fölöttünk levő és minket körülvevő levegő is teli van démonokkal, de teli van velük a föld, a tenger, sőt minden, rejtett és mélyen fekvő terület is. Ha nincs ellenedre, kértem, sorold fel őket. 6 fő fajtája van a démonoknak, mondja erre Markos. De nem tudom, vajon a lakóhelyük alapján osztják-e őket 6 csoportba, vagy inkább azért, mert mindenfajta démon erősen imádja a testet.
Úgy tudom ugyanis, hogy a 6-os szám a test, és a világ száma. Benne foglaltatik ugyanis mindaz, ami a testtel összefügg, sőt, maga a világ is a 6-os szám által jött létre. De a 6-os szám itteni szerepének az is oka lehet, hogy elsősorban ez a szám alkotja a szabálytalan háromszöget. Az egyenlő oldalúság ugyanis szent és mennyei, minthogy egyenlő önmagával és nehezen indítható a rosszra. Az egyenlő szárú háromszög viszont az emberiségre jellemző, amely egy-egy parancsot megszeg ugyan, ám bűn bánatai segítségével végül is megjavul. A szabálytalan háromszög démoni jellemzője azonban az egyenlőtlenség, melynek semmi köze nincs a jóhoz. Ám akár így, akár pedig úgy áll a dolog, összesen 6 démon nemzetséget sorolt föl Markosz. Az elsőt a barbár ősnyelven Leliureonnak, vagyis tüzesnek nevezte. Ez a nemzetség szerinte a felső légrétegben kóborol, mivel a lunáris, vagyis a mennyei régiókból, mint a templomból a szentségtelenség, mindenfajta démoniság ki van tiltva. A második nemzetség a hozzánk közeli levegőben bolyong, ezért sokan léginek is nevezik. A harmadik a földi nemzetség, amely többnyire a föld körül található, és sokféleképp, ezernyi cselszövénnyel gyötri a földlakókat. A negyedik a vízi és a tengeri nemzetség, amelyik a hullámok közt él, és szívesen lakik tavak és folyamok környékén. Sokakat fullaszt a vízbe, és a tengeren vihart, hullámverést kavar, az emberekkel teli hajókat pedig nyomtalanul elsüllyeszti. Az ötödik a föld alatti nemzetség, amely a föld alatt lakik. A kútfúrókat és a bányászokat támadja meg, hasadékokat nyit a földbe, földrengést okoz, tűzokádó szeleket támaszt. A hatodik és utolsó a fényt kerülők nemzetsége, amely áthatolhatatlan és mélységes sötétben él, és hideg hatással pusztítja el erőszakos módon a dolgokat. Markosz szerint mindezek a démon nemzetségek úgy vannak megalkotva, hogy gyűlöljék az isteneket, és bajt hozzanak az emberekre, ám mégsem mind egyformán rosszak. A vízi, a föld alatti és a fénykerülő nemzetség ugyanis a legesleggonoszabb és legveszedelmesebb, mert ők nem képzelgésekkel és rémképekkel bolondítják el a lelket, mint a többiek, hanem az erdei vadak módjára cserkészik be az embereket, és így törnek vesztükre. A víziek például a vízbe folytják, és nyavaja töréssel, meg őrülettel gyötrik a tévegőket. A légiek és a földiek viszont cselvetéssel és hamis képzetekkel támadnak, így csalják meg az emberi lelket, és így keltenek benne szégyenteljes, méltatlan és feszedelmes zűrzavart. És hogyan, miféle cselekedetekkel viszik mindezt végbe? Kérdeztem ekkor én. Uralkodnak talán rajtunk, és mint zsákmányokat odahurcolnak, ahová csak akarnak? Nem uralkodnak, felelte erre, hanem suttyomban idézik az eszünkbe a dolgokat. A bennünk lévő képzelő szellemet környékezik ugyanis meg, hiszen maguk is szellemek, zavart és vágyakat keltő szavakat sutyorognak tudatunkba, mégpedig nem is hanggal vagy valamilyen rezgéssel, hanem hangtalanul, formálva szavukat. Mégis hogyan tudnak hangtalanul szólni hozzánk? Kérdem erre én. Nincs ebben semmi csodálatos, feleli ő. Csak azt kell belátnod, hogy aki távolról beszél, annak hangosabban kell szólnia. Közelebbről azonban elég, ha a hallgatója fülébe suttog. Ha pedig összetudná kapcsolni szellemét a másik lelkével, egyáltalán semmilyen hangra nem lenne szüksége, hanem mondani valója, mihelyt akaratában megfogant, egyetlen hang nélkül csusszanna át hallgatója tudatába. Egyébként állítólag a testet elhagyó lelkek is így társalognak. Ők ugyanis szintén hang nélkül beszélgetnek egymással. A démonok mindig így módon beszélnek hozzánk, vagyis titkon, mégpedig olyannyira, hogy képtelenség rájönni, honnan ér bennünket a támadásuk. Rögtön világossá válik a dolog, ha átgondoljuk, mi is történik a levegővel.
Ahogy ugyanis a levegő a fénytől kapott színeket és formákat olyan színekké és formákká változtatja, amelyek benne természetesen megjelenhetnek, amint az a tükrökben és a tükröződő dolgokban is megfigyelhető, a démoni testek is úgy közvetítik tetszésük szerint lelkünkbe és szellemükbe a benső képzeteikből merített alakzatokat, színeket és formákat, nagy nyugtalanságot keltve, akaratot és szándékot foganó formákat sarjasztva és emlékeket ébresztve bennünk, gyakran festve szenvedélyes vágyképeket az ébren lévők és alvók elé egyaránt. Sokszor pedig hímtagunkat és lágyékunkat csiklandozzák, és így izgatva fel, kergetnek és űznek őrült és méltatlan szerelmekbe bennünket. Különösen akkor, ha erre különösen alkalmas meleg és nedvdús alkatú emberrel lelnek. Azok pedig, akik még Plutó fejéről is lelopnák a sisakot, lelkünket mindenféle mesterkedéssel és ravasz csellel zavarják össze. A többi démon nemzetség azonban képtelen elmésen kigondolni bármit is, és nem is tesz meg egykönnyen olyasmit, amihez ravaszság kellene. Legföljebb a kellemetlenkedéshez és az aljassághoz ért, és ahhoz, hogy az elkárhozott lelkek módjára ártson nekünk. Ahogy ugyanis az elkárhozott lélek ront meg állítólag mindent, ami a közelébe kerül, legyen az illető akár négylábú, akár ember, akár pedig madár, úgy emésztenek el azonnal démonok is mindent, ami az útjukba kerül, testét meggyötörve és lelkét, szervezetét egyaránt tönkretéve. Gyakran pusztítanak el ugyanis tűzzel, vízzel, mély betaszítással, nem csak embereket, hanem még bizonyos állatokat is. De miért támadnak meg a démonok még állatokat is? Kérdem erre én. Hiszen a Szent Könyvek tanúsága szerint Gergesa környékén valóban megesett ilyesmi. Minthogy a démonok kifejezetten az emberek ellenségei, nem csoda, ha ártanak nekünk. Olykor azonban nem azért támadnak az élő lényekre, mert ártani akarnak nekik, hanem azért, mert életadó hevükre vágyakoznak. Mivel ugyanis igen mélyen fekvő, rendkívül hideg, de teljesen száraz helyeken élnek, nagy mennyiségű nedvességmentes hideggel telnek el, és minthogy ettől a hidegtől gyötrődnek és összezsugorodnak, nedves és életadó hőre vágyakoznak. Azért rontanak hát rá az élőlényekre, és azért gyűlnek esztelenül a fürdők és vermek közelébe is, hogy ezt a hőt megszerezzék. A tűz és a nap hevét, mivel túl égetőnek találják, kerülik. Az élőlények hevét viszont, amely enyhébb és édes nedvekkel kevert, kedvelik, különösen az emberét, lévén az még mérsékeltebb, mint a többi. Evégett az emberekbe férkőznek, és igencsak megzavarják őket, mivel testjárataikat, amelyekben az életadó szellem lakozik, betöltik és eltömítik, miközben ezt az életadó szellemet démontestük sűrűségével összetömörítik és felkavarják, aminek eredményeképp a test reszketni és rázkódni kezd. A szervezet erői alkalmatlanokká válnak a cselekvésre, és az ember idétlen és önkéntelen mozdulatokra kényszerül. Ha pedig a támadó démon föld alatti fajta, összezavarja és tönkreteszi azt, akit megszállt, és a megszállott lelkét a saját eszközeként használva a megszállott szájával üvöltözik. Ha meg egy fényt kerülő fajta démon száll meg alattomban valakit, tunyává teszi az áldozatát, és némává, s a megszállottat félholttá változtatja. Ez a démonok közt is utolsó nemzetség ugyanis földjellegű, emiatt aztán igen hideg és száraz, s akibe titkon beférkőzik, annak minden élet erejét elemészti, meggyöngíti, beszennyezi és kioltja. Mivel viszont ezeknek a fényt kerülőknek semmi eszük sincsen, és minden értelmi tevékenységre teljesen képtelenek, és mivel a tudatlan állatok módjára a többieknél is inkább csak valami irracionális fantázia irányítja őket, semmiféle érvelésre nem hallgatnak, és a megtorlástól sem félnek.
Joggal nevezik tehát sokan süket némáknak őket. Akit pedig egyszer megszállnak, attól nem tágítanak. Legföljebb az isteni hatalom hatására, vagyis ima vagy böjt eredményeképpen hagyják békén. De hát Markosz, mondom erre én, az orvostudósok másra tanítanak bennünket, hiszen azt állítják, hogy az efféle hatások nem a démonok, hanem a káros nedvek, párák és szelek eredményei. Ezért hát gyógyszerrel és diétával, nem pedig ráolvasásokkal és imákkal szokták őket gyógyítani. Cseppet sem csodálkozom, feleli erre ő, ha az orvosok ezt állítják, hiszen ők semmit az érzékeken kívül nem ismernek el, és kizárólag a test vizsgálatával foglalkoznak. Talán az olyan betegségeket valóban helyes a káros nedvek számlájára írni, mint a bágyasztó fejfájás, a fekete epegörcs, az elmeháborodás, amelyeket fürdővel, gyógyszerekkel, hashajtással és érvágással, vagy pedig borogatásokkal lehet orvosolni. A lelki sugallat és a megszállottság azonban olyan betegség, amelynek során a megszállott értelme, esze, képzelete és érzékei tekintetében egyaránt teljesen tehetetlenné válik. Mert teljesen más ügy, ha a megszállott úgy tesz, határoz vagy beszél, ahogy korábban képtelen lett volna. Sőt, olykor még a jövőt is megjósolja. Ugyan milyen alapon nevezhetnénk az ilyesmiket pusztán anyagi eredetű tévcselekvéseknek? Hogyan szállják meg a démonok az embert? Hogyan beszélnek hozzá, irányítják, és hogyan változtatnak alakot? Én tehát hiszek Markosznak, különösen mivel emlékszem rá, mit mondanak a démonokról a szent evangéliumok. Mi történt Pál parancsára a korintoszi férfival. Továbbá tudom azt is, hogy atyáink írásaiban milyen gyakran fordulnak elő a démonok, és milyen csodálatos dolgokat olvashatunk róluk. Hátra van még annak ismertetése, aminek magam voltam szemtanúja, és amiben magam is aktív szerepet játszottam. Elasszoniában jártam, ahol egy démon által megszállott emberből csak úgy ömlött a jóslatok tömege. Mikor találkoztam az illetővel, megkérdeztem tőle, honnan származik jós tehetsége. Miután azonban az illető nem akarta elárulni a titkát, kínvallatásnak vetettük alá, és erre végre bevallotta az igazat. Elmesélte, hogy egy bizonyos Aletius Livius avatta be a démoni mesterségekbe, aki őt éjjel elvitte egy hegyre, megparancsolta neki, hogy gyűjtsön egy bizonyos fűből, majd a szájába köpött, és bekente a szemét valamilyen kenőcsökkel. Ennek a hatására egy csomó démont pillantott meg. Ezután meg úgy érezte, mintha egy holló szállt volna oda, majd a szájába röppent volna, ettől fogva mindmáig, amiről csak akar, és amikor csak akarja, jósolni képes. Krisztus kereszthalála napján és a mi szent feltámadás ünnepünkön viszont, még ha megfeszül is belé, akkor sem képes jóslásra, vallotta be nekem. Ezt mondta tehát ez az ember. Mikor azonban az egyik társam kinevette és megpofozta, így szólt hozzá. Te bizony nem sokára ezért az egy pofonért sokat kapsz ám cserébe, és még másoknak is mindenfélét mondott, ami mind be is következett. Volt, aki mikor látta, hogy ez a jós szinte hangszerré vált a rajta játszó démonok kezében, azzal hozakodott elő, hogy az őrület fajtáknak kivétel nélkül inkább a megromlott anyag, semmint a tragikus démon hatás az oka. Erre viszont az illető kijelentette. Nem csoda, ha az orvosok, akik sohasem voltak tanúi effélének, így ítélnek. Én nekem is ez volt a véleményem egészen addig, amíg nem támadtak olyan jós látomásaim, amelyeket talán nem lesz haszontalan itt elmondanom. Minden szóról-szóra így esett. A bátyámnak volt egy egyéb iránt jóra való felesége, aki gyakran betegeskedett. Mikor aztán teherbe esett, igen szenvedett. A ruháit szaggatta, és közben a jelenlévők előtt ismeretlen, barbár nyelven beszélt. Mindenki tanácstalan volt, senki sem tudta, mit évő legyen. Az asszonyok végül előhoztak egy igen koros, anafalangia nevű, ráncos és cserzett, feketebőrű idegent, aki egy meztelen karddal
a beteg ágya mellé állt, és dühös szavakkal a sárga földig lehordta a betegasszonyt, majd saját anyanyelvén, vagyis örményül, keményen kiabált vele. A beteg nő erre szintén örményül felelt neki, majd bátran fölugrott az ágyból, hogy rögtön nekiessen az öregnek. A barbár hevesen átkozódott, és mint aki megbolondult, avval fenyegette az asszonyt, hogy átdöfi. A nő ezt hallva megrettent, összekucorodott és reszketni kezdett, és már halkabb hangon kezdett beszélni, végül pedig álomba zuhant. Megdöbbenve álltunk, fogalmunk sem volt, hogyan beszélhetett örményül a fivérem felesége, aki nemhogy örményt életében nem látott, hanem még a falujából sem tette ki soha a lábát. Mikor aztán magához tért, megkérdeztük, mit élt át, s mit értett az eseményekből, mire emlékszik belőlük. Ő erre azt felelte, hogy látta, amint egy sötét, kibontott hajú asszonyhoz hasonló démon ront rá, ezért aztán mielőtt még ágyába tudott volna bújni, elájult. Hogy azután mi történt, arról fogalma sincs. Én ezután azon kezdtem törni a fejem, hogyan jelenhetett meg az asszonyt gyötrő démon asszony alakban, hiszen joggal vonható kétségbe, hogy a halandó élőlények mintájára a démonok közt is egyesek hím, mások meg nőneműek lennének. Azt sem értettem, hogyan beszélhetett a démon örmény nyelven, hiszen egyáltalán nem valószínű, hogy egyes démonok görögül, mások káldeusul, perzsául, megint mások meg szírül beszélnének. Aztán meg, hogy a démon meghunyászkodott a mágus fenyegetéseire, és hogy félt a kivont kartól, hiszen kard nem vághat ketté egy halhatatlan démont. Markosz, átlátva, mind töröm a fejem, így szólt. Egyetlen démon sem természeténél fogva hím vagy nőstény. Az efféle tulajdonságok ugyanis az összetett testek sajátjai. A démonok teste viszont egynemű, ezért képlékeny, és mindenfajta alakot könnyedén vesz föl. Ahogy ugyanis a felhőket hol ember, hol medve, hol sárkány, hol pedig egyéb alakúnak látjuk, úgy viselkednek a démontestek is. Legfőjebb az a különbség, hogy a felhők külső hatásokra öltik fel ezt vagy azt az alakot, a démonok viszont saját maguktól, akaratuk szerint változtatják alakjukat, olykor összezsugorodnak, olykor meg kiterjednek. Ahogy a gilisztáknál is megfigyelhető, kedvező szubstanciájuk és könnyed szerkezetük miatt nem csak nagyság tekintetében lehetnek eltérőek, hanem alakjuk és színük is sokféle lehet. A démoni test is ugyanígy mindkét nemre alkalmas. Akármilyen természetet könnyedén felvesz, így a legkülönbözőbb alakokat tudja felölteni. Ha pedig légnemű, ugyanúgy változtathatja színét akár a levegő. Míg azonban a levegőt külső tényezők színezik, a démoni test a fantázia belső hatására változtatja színét, pont úgy, ahogy arcunk, ha megijedünk. Elsápad, ha pedig szégyent érzünk, elpirul. Ha pedig ilyen vagy olyan benyomás éri a lelket, hasonlóképpen viszi át a különféle érzelmeket a testre. A démonoknál is ugyanez a helyzet, hiszen ők is belülről viszik át a különböző színeket testükre, ezért minden démontest akarata szerint választhat alakot átalakuláskor, egy bizonyos színnel árasztva el teljes lényét, így aztán olykor férfi alakban jelenhet meg, majd asszonyként tűnhet elénk, oroszlán módra bőghet, ugrálhat, mint a párduc, ugathat, mint a kutya, vagy épp tömlő vagy edény alakúvá változhat tetszése szerint. És miközben mindezeket az alakokat öltögeti, egyiket sem tartja meg sokáig. A démontest ugyanis nem szilárd, hogy benne tartósan megmaradhasson valamilyen alak, hanem mint a levegővel és a vízzel szokott történni, akár színezni akarja őket, akár pedig valamilyen formát akar beléjük nyomni az ember, a szín és a forma egy-kettőre szétoldódik, vagy szertefoszlik bennük. Hasonló a helyzet a démonokkal is, hiszen bennük is gyorsan elenyészik a szín, az alak és mindenfajta dolog képe. Markosz így magyarázta el tehát, hogy a démonok esetében miért nem beszélhetünk külön hím és nőneműről. Legfőjebb látszólagosról, és hogy miért nincs a démonoknak semmilyen tartós alakja.
Ha pedig gyakran hallhattad, hogy a szülő nőknek mindig női alakban jelenik meg a démon, tudd meg, hogy nincs efféle alakjuk, és hogy nem minden démonnak ugyanolyan az ereje, vagy egyazon az akarata, hanem e tekintetben is igen eltérnek egymástól. Mégpedig ugyanolyan mértékben, mint ez az összetett, halandó élőlények esetében megfigyelhető. Az ember ugyanis az élőlények közül egyedüli felfogó és értelmi képessége mellett szinte minden érzékelhető, égi, a föld körötti és földi dolgokra egyaránt vonatkozó és kiterjedő, általános képzelő erővel is rendelkezik. A ló, az ökör és rendjüknek többi tagja esetében azonban ez a képzelő erő sokkal részlegesebb, és csak néhány fogalomra, a jászorra vagy a gazdára korlátozódik. A szúnyogoknak vagy az egereknek és a hozzájuk hasonlóknak még szűkebb és tagollatlanabb az értelme. Sem azt a lyukat nem ismerik föl, amelyből előbújtak, sem a helyet, ahová indultak. Sem azt nem tudják, hová mi tartozik, csupán egyfajta képzeletük van, nevezetesen az, amelyik a táplálékra vonatkozik. Ugyanígy különbözik tehát egymástól a sok különféle démon nemzetség is. A tűzben és a levegőben lakók ugyanis változatos és igen tagolt, és választékos képzelőerővel rendelkeznek, akármi legyen is képzeletük tárgya. Hiszen bármivé át tudnak változni. A fényt kerülő démon nemzetség ezzel szemben teljesen más. Képzelete ugyanis igen szűkös, ezért hát nem igen változtatja alakját, hiszen nem ismeri az elképzelhető dolgok túlságosan sok fajtáját. Meg aztán a teste maga sem túl mozgékony és hajlékony. A víziek és a földiek pedig, akik középen állnak, démonok között, ugyan sokféle alakot képesek fölvenni, ám abban időznek tovább, amelyikben a legjobban érzik magukat. Aki ugyanis nedvességben él, és ezért képlékenyebb szervezetű, madárrá, nővé és hasonlóká szeret változni. Ezért tartják a naiádokat, néreidákat, drüádokat nőneműeknek. Azok viszont, akik szárazabb helyeken laknak, és szárazabb testűek, amilyenek állítólag az onoszkeloszok, férfiakká változnak előszeretettel. Gyakran azonban kutyákként, oroszlánokként és más hasonló állatokként jelennek meg, rájuk tehát a férfiasság jellemző. Nem csoda hát, ha a fent említett gyermekágyas asszonyt megszálló daimonion nőnemű alakot öltött. Különösen az olyan démon szeret női alakot ölteni, amelyik házasságtörő és tisztátalan nedvekben leli örömét. Ilyenkor ugyanis a számára kellemes életmódhoz illő alakot veszi fel. A démonok mindig annak a népnek a nyelvét utánozzák, amelyhez épp szólnak. Markosz azt nem magyarázta el, igaz, nem is kérdeztem meg tőle, hogyan volt lehetséges, hogy a démon örményül beszélt. Úgy vélem azonban ez érthető, hiszen nem ismeretes külön démonnyelv. Jól lehet, vannak, akik szerint a démonok héber, görög, szír vagy más barbár nyelven beszélnek, de hát ugyan miért lenne szükségük a démonoknak nyelvre, ha egyszer hangtalanul is beszélgethetnek egymással? Mivel pedig minden egyes nemzetet hierarchikusan más és más angyal felügyel, nyilván a démonok közül is mindegyiknek megvan a maga külön területe. Nyilván mindenki a maga népének nyelvét gyakorolja, ezért volt például lehetséges, hogy a görögök közt élő démonok hexameterekben adjanak jóslatokat. A káldeusok közt lakó démonok viszont káldeus nyelven beszéltek, Egyiptomban meg egyiptomiul társalogtak az emberekkel. Nincs tehát mint csodálkozni, ha az Örményországban honos démonok is, még ha történetesen máshol járnak is, a helybéli nyelvet használják. Miért félhetnek a démonok a fenyegetésektől, és hogyan szenvedhetnek bármitől? Föltehető azonban a kérdés, miért tartanak a démonok fenyegetésektől és a karttól? Valamennyi démon nemzetségben épp annyi a merészség, mint a gyávaság. Különösen azok közt van sok gyáva, akiknek több a közük az anyaghoz.
A körültekintő gondolkodásra képes légiek például felismerik azt, aki csepüli vagy dicséri őket, és nem is távoznak másként a megszállottból, csak ha a démonűző, istenfélő, jámbor és szent hatalommal felruházott ember olvassa rájuk Isten nevét és a szükséges szörnyű igéket. Az ilyen, anyaghoz közel álló démonok nyilvánvalóan tartanak attól, hogy még mélyebb helyekre, szakadékokba jutnak. Ugyanígy félnek az angyaloktól is, akik mindannyiszor mélybe vetik őket, ahányszor csak valaki a megfelelő angyalokat idézve meg ezt kéri tőlük. Az alsóbrendű démonok nagyon félnek ettől. Tudatlanságuk miatt ugyanis nem képesek felismerni azt, hogy ki fenyegeti meg őket. Gyakran akkor is elmenekülnek, ha valami anyóka vagy valamilyen vakmerő öregember próbálkozik paraszti módra effélével, hiszen semmi ítélőképességük nincs. Ez az oka annak, hogy még a hitvány mágus népség is könnyen ráncba szedheti őket bizonyos fölösleges hulladékokkal, vagyis körmök és hajszálak segítségével. Ugyanígy fölébük lehet kerekedni ólom, viasz és vékony fonál segítségével is, sőt, a tilalmas ráolvasások is megzavarhatják őket. A boszorkányok és a szentségtörők tehát ezeket a föld alatti démonokat esetleg valóban megképesek figyelmezni. Azok viszont, akik tartózkodnak szentségtörő mahinációktól, leginkább a légieket tisztelik, és óvakodnak attól, hogy valamilyen föld alatti démonnal találkozzanak. Hiszen az ilyen démon, ha az ember útjába akad, amellett, hogy rémületet kelt, még sziklákkal is dobálódni szokott. A föld alattiak sajátossága ugyanis az, hogy azokat, akikkel találkoznak, kövekkel haigálják meg, igaz, kárt nem tehetnek bennük. A légi démonok viszont magától értetődően rettenthetetlenek, ám még sincsen bennük semmi köszönet, mivel gőgösek, nyughatatlanok, csalással és üres képzelgéssel vannak teli. Ők bocsájtják híveikre azokat a tüzes sugarakat, amelyeket az agyalágyultak isteni jelenésnek szoktak hinni. Ám nincs mindebben semmi igazság és állandóság. Hogyan származhatna ugyanis fény setét démonoktól? Mindezek a dolgok csak ravasz csalások és szemfényvesztések. Számosan vannak, akiket közös néven eukhétáknak neveznek. Megtévesztő tanukat egy őrült találta ki egykor. Szerintük több principium létezik. Nyilvánvalóan az említett őrülttől ered az a feltételezés is, hogy a dolgoknak két principiuma van. Vagyis a jó dolgok teremtő Istenével szemben a rosszaknak is létezik egy létrehozója. A mennyek úristenével szemben pedig az ég alatti dolgoknak is van egy úristene. Ebből kiindulva, ezek a szerencsétlen eukéták egy harmadik principiumot is feltételeznek. Náluk ugyanis egy atya, de két fiú létezik. Egy idősebb és egy fiatalabb. 3 principium van tehát, de közülük csak az atyáé áll a világ fölött. A fiatalabb fiú szerintük az égieken, az idősebb pedig az ég alattiakon uralkodik. Ez a tan szerintem semmiben nem különbözik attól a görög verses mesétől, amelyben a díjat 3 felé osztják. Akadnak azután az eukéták közt, akik mindkét fiút tisztelik, hiszen ha szerintük különböznek is egymástól, azért mindkettő megérdemli a tiszteletet, hiszen mindketten egyazon atyától származnak, és nem jó őket egymásra haragítani sem. Akadnak azonban, akik csak az egyiküket, a fiatalabbat tisztelik, mert ő a jobb, az értékesebb tartományúra. Ám azért az idősebbet sem vetik meg, óvatosan tiszteletben tartják, nehogy bajt okozzon nekik. Az eukéták közt a legelvetemültebbek viszont teljesen eltávolodtak az éki istenségtől. E világban ugyanis csak a földi sátánt fogadják el, őt halmozzák el a náluk dicsőnek számító címekkel, elsőszülöttnek és atyától függetlennek, továbbá a fák, az élőlények és a többi összetett dolog megalkotójának nevezve a sátánt, kit ugyanakkor
járvány okozónak és ellenségesnek is tartanak. De akik ezeket a tanokat hirdetik, azok csak szemükre és fülükre hagyatkoznak, nem látják ugyanis be a dolgok kölcsönös összefüggése alapján, hogy mindennek csupán egyetlen teremtője lehet. De az ezt tanító szentírásra sem hallgatnak, és logikusan sem gondolják végig magukban, hogy ha két egymással ellenséges teremtő léteznék, a dolgok nem függhetnének össze egymással. És nem létezhetne köztük mindent egybefűző egység. Meg aztán a démonok hiába kecsegtetnek bennünket gazdagsággal és dicsőséggel, soha semmit önmaguktól nem képesek adni, hiszen semmiféle hatalommal nem rendelkeznek, hanem csupán hiú, tarka és bizonytalan látszatokkal ajándékozzák meg híveiket, amiket aztán az istentelenek szent jelenéseknek tartanak.